a beteget. Jó lesz! Meg lehet fordulni bárhol. Le kéne rajzolni, és hogy kell. Tökéletes. Meg még ide is befér egy. Na, hogy 100 évet öregettem, mi? Ez a mozdulat, láttad kívülről? Jó, a kettő közé kell maradnak, barát. Jó, az úgy. Aki nem regisztrálta magát, a sétálja már vissza a regisztrációhoz, jó? Ott a papírokat megcsinálják. Ali! Ja, hűvös van egész. Könnyű a kivállás is. Kezdem metállni ilyen pénzbehetes értékekkel nekem a igen? Úgy is lesznek még itt, mert akkor nem látom. Többen mellé, ülj be. Ez most történt? Peti meg van interjúolva. Peti meg van interjúolva. Ja, nézd a hülyemajom. Mind cáfoljuk ki. Igen? Ja, Pityu! Ablak eladó? Köszönöm, Slárigára. Elég sokan volt. Kocsiba? Tőle megint az udvarról, nem volt el ott.